2015. december 9-én William Tompkins kiadta a fergeteges könyvét Földön kívüliek által kiválasztva címmel. 2016 elején felfigyeltem rá, majd adott pár interjút, és barátok lettünk, és elkezdtünk rendszeresen beszélni. William Tompkins története igazán lenyűgöző. Itt van egy férfi, aki 93 éves, és magasan titkosított programokhoz vették fel, mint a haditengerészetnél. Az USA kormányának dolgozott szigorúan titkos programokon a lehető legmagasabb szinteken, és személyesen volt felelős, hogy információt gyűjtsön be 23 különböző amerikai kémtől, akik beépültek a német titkos űrprogramba, amiben úgy tűnik beletartoztak az antarktiszi bázisok is. Egyetlen kém ment a haditengerészettől Németországba. Mindez 1939 körül. Nem hitte el ezt, de voltak nagyon furcsa szervezetek és különböző kutatócsoportok, nem csak Németország szerte, hanem a megszállt országokban is. Elég különös, de Németország fantasztikus járműveket tudott gyártani. Szárny nélküli repülőket, nem volt sem farokszárny, sem stabilizátor, sem futómű. Néhányuk háromszög alakú volt, mások négyszögletűek, valamelyik pedig kerek, mint egy csészealj. Ő egy haditengerészeti kém volt, és rájött, hogy milyen fantasztikus dolgok folynak Németországban. Found out all of these fantastic situations that were going on inside of Germany. És ez egy fontos pont. Ahelyett, hogy főnökéhez ment volna, visszajött az Egyesült Államokba, és egyenesen a haditengerészet vezetőjéhez ment, James Forrestalhoz. Forrestalt pozícióba tették, és megmondták, hogy ne haditengerészeti tisztet válasszon az ügynökök vezetőjének. Micsoda? Hanem olyan valakit válasszon, aki sosem járt Annapolisban. Majdnem minden haditengerészeti tiszt, függetlenül a rangjától, Annapolisban tanulta meg, hogy hogyan legyen tengerész. Kiderült, hogy Forrestalnak azt mondták, hogy minden könyv a könyvtárakban, minden könyv az egyetemeken, minden könyv ezen a bolygón dezinformáció. Dezinformáció. Vagyis ez a drakonida hüllőszerűek által lett elindítva 6000 évvel ezelőtt. A drakonida reptiliánok átvették az irányítást, és elkezdték befolyásolni, hogy mi történjen a bolygó felszínén körülbelül 6-7 ezer évvel ezelőtt. Igaz, hogy volt különböző álcázó technológiájuk, ami lehetővé tette, hogy emberként nézzenek ki, de általában föld alatti bázisukon tartózkodtak, különböző helyeken szerte a bolygón, ahogy az Antarktisz egy hatalmas területén is. A délkeleti régiónál sok föld alatti barlangban, ahol extrém a hőség a geotermális hő miatt. Túl forró az embereknek, de tökéletes a reptilián kolóniák számára. Minden, amit tanulunk, a kormányok vezérelte oktatásban arra lett tervezve, hogy elterelje az elménket az igazságtól. A fizika, az orvostudomány, történelem, minden, amit tanultunk, a könyvekből többnyire helytelen, és céltudatosan történt így. Így nem értjük, hogyan mozogjunk, mivel táplálkozzunk, mi történt valójában a múltban, mire képes valójában a technológia manapság.
Minden ilyen dolog, ha megtanuljuk őket, képessé tesz bennünket, hogy megértsük, mi történik valójában a valóságunkban. Teljesen valószínűtlen, hogy ez történt 1942-ben ezen a bolygón. Földön kívüliek jöttek, ki tudja honnan, a galaxison kívülről, és Németország lett az a hely, amit ezek a drakonida reptiliánok kiválasztottak, hogy végrehajtsanak kétfajta küldetést. Egy, hogy eltöröljenek minden olyan embert, akit Hitler nem akart az országban és a bolygón. Kettő, hogy fogjanak minden férfit, nőt és gyereket ezen a bolygón, és rabszolgagyárakba tegyék őket, férfiakat, nőket és gyerekeket, hogy megépítsenek különböző típusú drakonida harci űrhajóflottát. Ez talán őrültségnek hangozhat, de ez történt. Abból állapította meg, amit a többi benfentes elmondott neki, hogy a németek valójában megállapodtak egy nagyon agresszív és nagyon negatív humanoid hüllőszerű fajjal, akiket hüllőknek vagy drákóknak neveztek. Ez a szerződés tartalmazta, hogy a nácik működő technológiát kapnak, ami a hagyományos rendszereikben építettek meg. Egyfajta higanyturbinát használtak, egy bizonyos higannyal üzemelt, amit vörös higanynak neveztek, és el tudták hagyni vele a Földet. Volt településük a Holdon és Marson, és ezeket a dolgokat 1939 óta csinálják, már a II. Világháború előtt elkezdték. Képzelheted, hogy mindenki azt gondolta, hogy őrült, de a benfentesek beszámolói megállták a helyüket, és szerepelnek benne ezek a 240 cm magas, sőt 360-425 cm magas földön kívüli reptiliánok, rémisztő megjelenéssel, még a szaguk is rossz, és tanácsokat adtak a németeknek, hogyan építsék meg ezeket a dolgokat különböző bázisokon, az Antarktiszt is beleértve.